Totally Spies, a született kémek. Alpok, Franciaország, reggel 10 óra 00. Mondjátok, ez a modern technológia? Na ne! Ez a szárítóágyú csak egy feltuningolt hajszárító. Egyetértek! Ez a küldetés teljesen béna volt. Mégis mik vagyunk mi, kémek vagy erdőőrök? Egyik sem. Inkább kecskepásztorok. Az új Jerry. Szemháza, Beverly Hills, este 8 óra 00. Mindig azt hittem, hogy a kémkedés izgalmas dolog lesz. De eddig nem kaptunk semmilyen egzotikus küldetést. De legalább elmehetünk együtt snowboardozni a hétvégén. Ez az! Felejtsük el Jerryt és az unalmas küldetéseit, és koncentráljunk a fontos dolgokra. Igen! Beverly Hills bevásárlóközpont, este 9 óra 00. Ó, fantasztikus! Nem túl szűk ez a snowboardozáshoz. Ez végképp nem a te dolgod. Na, tűnés! Itt Alex! Alex, észrevettem, hogy romlottak a jegyeid, úgyhogy megszerveztem, hogy egyik tudósunk korepetáljon minden nap iskola után. Nem kell megköszönnöd, örülök, hogy segíthetek. Na jó, a kémkedés eddig csak unalmas volt, de most már nevetséges. Jerry az égvilágon minden dolgunkba beleavatkozik. Nekem mondod, ez a pasi elviselhetetlen. Meg kell neki mondanunk a véleményünket. Teljesen egyetértek. Itt az ideje, hogy a sarkunkra álljunk. Ahogy mondani szokták, örülhettünk volna a jó dolgunknak. Whoop központ, este 10 óra 32 perc. Na jó, Jerry, ami sok, az sok! Így van, elegünk van abból, hogy beleszólsz az életünkbe. Igen, értsd meg, hogy mi nem vagyunk kislányok. Világos, amit mondok? Tökéletesen. Hello, lányok! Max Smith vagyok. Az új Whoop főnökötök. Új főnökünk van? Mi történt Jerryvel? 35 évnyi szolgálat után Jerry úgy döntött, hogy a golffal szeretne foglalkozni. Visszavonult. Így van, hölgyek, tényleg nyugdíjba mentem, azonban biztos vagyok benne, hogy jó kezekben lesztek, meg kiváló utódom lesz. Ez azt jelenti, Jerry, hogy nem látunk többé? Sajnos nem segíthetek, nyugdíjas vagyok. Nem hiszem el, hogy Jerry nyugdíjba ment. Hihetetlen, mintha csak tegnap lett volna, hogy mindenbe beleszólt, és folyton az idegeinkre ment. Rengeteg időnk lesz, hogy megismerjük egymást, lányok. De most szeretném, ha figyelnétek, mert fontos küldetést akarok nektek adni. Hurrá, ez a hapsi is pont ugyanolyan lesz, mint Jerry. És az első dolog, amire szükségetek lesz, az egy hivatalos Whoop hitelkártya. Azt mondod, hitelkártyát kapunk? Így van. Ezeket a Whoop-tól kaptam ma reggel. Az első dolgotok, hogy elmenjetek bevásárolni a cég költségére. Ismerek egy csúcs szuper üzletet Párizsban. Párizs! De mi lesz a felszereléssel? Jerry mindig ad nekünk dolgokat. Oké. Itt egy napernyő íj.
Egy hátizsák rakéta, egy tethelyfürkésző óra, egy tornádó a palacban hajlak, és egy adag mozgásgátló naptej. Minden jót! Le Grand Gallery, Párizs, 11 óra 00. Meg a legjobb, az abszolút legjobb. Teljesen egyetértek, és annyira helyes és okos is. Megkérdezem Jerryt, hogy milyen nyugdíjas ajándékot szeretne. Szia, Jerry, itt Alex. Csak azt szeretném megkérdezni, hogy mit szeret... Sajnos nem segíthetek, nyugdíjas vagyok. Modortalan. Ne vedd a szívedre. Igen, csak irigykedik, hogy ilyen jó dolgunk van. Lehet, hogy veszek valamit Macnek. Egy kis nagy lelkűség szinte csodákat tehet. Mi a... Te jó ég, milyen kár értük, Kasmírból voltak. Ideje, hogy visszavágjuk. Na hát, nem tudtam, hogy ilyen hatalma van egy hitelkártyának. Menjünk haza és mondjuk el Macnek, hogy mi történt. WUP központ, délután 5 óra 30 perc. Jó cucc. Ó, már is itt vagytok? Igen, volt egy kis problémánk a hitelkártyával. Nem mintha nem örülnénk, hogy kaptuk. Micsoda? Nem fogadták el a pénztárgépek? Nem, csak megtámadott minket 2 forgó halálpengével, és épp hogy csak megúsztuk élve. Ez a tiéd, sajnos nem volt időnk becsomagolni. Ó, ugye nem mondjátok komolyan, lányok? Sajnos komolyan mondjuk, és az a $200,000 is komoly lesz, amit be kell fizetned a károk megtérítésére. Nem is zavar, hogy majdnem felszabdalt minket egy gyilkos hitelkártya? Alex, megtapasztalt ügynök. Valószínűleg annyi veszélyes helyzetben volt már, hogy ez igazán nem hagyja meg. Lányok, elnézést kérek. Szeretnék mindent jóvá tenni. Elmehetnénk együtt Acapulcóba hegyet mászni. Azt hiszem, elég volt a külföldi kalandokból egy időre. Nos, akkor mi lenne, ha az én vadi új járgányommal mehetnétek haza? Turbo Titán 3000 XT. Tegnap vettem. Még mindig új autószaga van. Hű, hogyha ragaszkodsz hozzá. Ez egyszerűen elképesztő. Szerintetek lehetséges, hogy ennél menőbb legyen valaki? Van esze, tök helyes, és a kocsija mindenvivő. Nekem mondod, ez a kocsi szinte magától megy. Ó, napszemüvegek! Minek nekünk napszemüveg? Éjszaka van. Nem az számít, Alex, hanem hogy jól nézzünk ki. Hű, ennek az autónak annyi. Vajon mitől robbant föl? A kérdés az, hogy ki robbantotta föl. Bingo! Mi az? Egy új lenyomat. Egy új lenyomat, amely egy Tim Scam nevű bűnözőé. Hű, a bűnlajstrom a hosszabb, mint Clover ex-barátainak listája. Hát, majdnem. Oh. Figyelmeztessük Mac-et. Először a gyilkos hitelkártya, és most ez. Szerintem ez a fickó üldözi. Nem veszik fel. Akkor keressük meg és figyelmeztessük. És szerinted hogyan keressük meg? Ha elfelejtetted volna, felrobbant a kocsink. Ha nem vezethetünk, akkor repüljünk. Ez az! WUP központ, este 10 óra 3 perc. Vajon hol lehet? Nem tudom, de legalább hagyjunk neki üzenetet. És mit mondjunk? Sajnáljuk meg, de azután, hogy a hitelkártyádból halálpengét csinált, valami pszichopata felrobbantotta a szép új kocsidat is. Egyébként üdvözlünk! Ide nézzetek! A szárítóágyú pontos terve. És egy akta Tim Scamről. Nagyon furcsa. Miért lennének ezek Macnél, ha csak nem tudja, hogy Tim Scam üldözi?
Várj egy percet. Ez egy VOP dolgozó aktája. Az lehetetlen. Ez azt jelenteni, hogy... Tim Scam a VOP-nál dolgozott. A feljegyzések szerint fegyvertechnikus volt 20 évvel ezelőtt, de azt írja, kirúgták a technológia illegális használata miatt. Micsoda alak! Hívjuk föl Jerryt. Ő biztos emlékszik Tim Scamre. Végül is vagy 90 évig itt dolgozott. Jerry, segítened kell. Van itt egy Nem őrült... segíthetek, nyugdíjas vagyok. Micsoda modor? Engem nem érdekel, hogy nyugdíjas. Ez vészhelyzet. Várj egy percet. Sajnos nem segíthetek, nyugdíjas vagyok. Tudtam! Ez nem élőkép, ez egy végtelen szalag. Felvétel? Miért tenne ilyet Jerry? Nem ő tette, hanem valaki más. Mint például Tim Scam! Kezeket fel! Ugorjunk be gyorsan egy ilyen izébe és meneküljünk! Engem mindig megbüntetnek, ha kocsiba ülök. Most hogy vezessek egy ilyen járgányt? Nem lehet olyan ördöngősség. Mi az? Antigravitáció! Nincs időm leckét venni. Ez aztán jót tesz a hajamnak! Nem is tudtam, hogy ilyen ijesztő ez a hely. Örülök, hogy mi nem itt dolgozunk. Azt hiszem, lemaradt. Nem is kell az a kerék. Kövessetek! Hol vagyunk? Meg? Alex? Clover? Ez furcsa. Miért látna el valaki egy szárítóágyút nyomkövető rendszerrel? Úgy örülünk, hogy te vagy az, és nem az az őrült Tim Scam. Igen, végigkergetett minket az egész épületen, és téged is üldöz. Egyébként megvan még a bénító naptejbombátok, lányok? Persze. Tehát mit tegyünk Tim Scammel? Hé, tudtad, hogy a neved visszafelé olvasva Tim Scam? Milyen furcsa véletlen. Te vagy Tim Scam! Hála az égnek, jól vagytok. Féltem, hogy Tim Scam elkapott titeket. Lassan a testtel. Hívjatok mentőt, azonnal szükségem van egy arcbőrmasszázsra! Nekem is. Hé, hol van az a dög Max Smith, vagy Tim Scam, vagy hogyan hívják? Felejtsd el azt a dögöt. Hol vagyunk? Valahol az űrben. Próbáljatok meg pihenni és élvezni az utazást, lányok. Miért hoztál minket ide? És mit akarsz azzal csinálni? Arra fogom felhasználni, hogy az űrhajomról elpárologtassam a Föld teljes vízmennyiségét. Ez még egy hozzád hasonló holdkóros szájából is őrültségnek hangzik. Köszönöm. Elolvastuk a VUP aktádat, mindent tudunk a múltadról. Igen, a VUP soha nem értékelte a zsenialitásomat. Soha. Dobd el a
pénzt körülvettük! El sem hiszem, hogy azt hittük, jó fej vagy. Okosnak tűntél. De most már látom, hogy te csak egy éretlen, kicsinyes terrorista vagy. Köztünk mindennek vége van. Igen, és elfelejtheted az őrült kis tervedet, mert először minket kell legyőznöd. Oké, le vagytok győzve. Ó, és ha már ott vagytok, üdvözöljétek Jerryt a nevemben. Végre hasznosíthatom a fegyveremet. Jaj, ne! Már is elkezdte. Meg kell állítanunk. Szerintetek hogy értette, hogy üdvözöljük Jerryt a nevében? Jerry! Most már értem. Tim Scam Jerryt is kilőtte ide, hogy átvehesse a helyét a Whoopnál. Ki kell onnan hoznunk Jerryt, mielőtt elfogy az oxigénje. De hogy megyünk át hozzá? Várjatok, megvan! Remek ötlet! Mi az ötlet? Felhasználom a tornádot, hogy adjon nekünk egy kis lökést. Hoppá, rossz felé fordítottam a palackot. Megcsináltuk! Rákapcsolódtunk Jerry kapszulájára! Visszamegyünk az anyahajóra. Szerencse, hogy itt nincs gravitáció, mert Jerrynek annyi lenne. Gyerünk, Jerry! Még azért élhetnél egy pár évig. Jerry most már rendben lesz. Gyertek! Hol lehet? Abból a lebegő óceánból ítélve nem lehet messze. Meg kell találnunk az ágyút és visszaküldeni a vizet a földre. Itt van az ágyútok a kezemben. Hát ez remek. Egyszer felejtem el a hidratáló krémemet. Mi ez? Engedj el! Engedj el! Jerry! Nem emlékszel? Szerintem ez volt a legjobb fegyvered. Úgy látom, kicsit ki vagytok száradva. Köszönjük, hogy megmentettél minket. Szinte sajnálom, hogy vénkecskének neveztelek. Hogy minek neveztél? Erre nincs időnk. Vissza kell juttatnunk a vizet a földre. Engedjetek innen! Szóval lemaradtunk a snowboardozásról, de megmentettük a világot. És Jerryt is. Soha nem gondoltam, hogy bevallom, de kezdett hiányozni az a vénkecske, mármint élemedett korú személy. Jó estét, hölgyek! Hivatalosan is meg akartam köszönni, hogy megmentettetek. Semmi gond. Végül is te is megmentettél minket. De akkor is szeretném kifejezni a hálámat. Ezért elküldelek mindhármótokat egy hétre sielni a hegyekbe.
De először van egy feladatom a számotokra. Be kell tanítanotok az egész WOOP K9-es osztagot. Persze miután kitakarítottatok, megcsináltátok a házi feladatot, és... Jaj, ne már, Jerry! Magyar hangok. Zsigmond Tamara, Simonyi Piroska, Csondor Kata, Úri István. Magyar szöveg Barabás Orsolya. Hangmérnök Hajzler László. Gyártásvezető Masol Ildikó. Szinkronrendező Mauchner József. A szinkront a Fox Kids megbízásából a Digital Media Services készítette.